Best of Manna FM. Valódi nők. Balázs Andival, Pál Fijévával és Argyán Krisztával minden hétköznap reggel 7-től 10-ig. A legjobb pillanatok. Április 15-e van, 9 óra 11. Szép napot kívánunk Szép mindenkinek. napot mindenkinek. Ez a Valódi nők. Jó reggelt, itt van sziasztok. Évi, Andi, és hát ugye a hallgatók már hallották, a múlt héten elkezdtük a játékunkat, hogy szóljanak hozzá a műsorhoz, mert hogy tök jó dolgokat lehet ajándékba kapni érte, 20 000 forint értékű ajándékcsomag a napi kommentelőknek. Mi kiválasztottuk, pénteken meg volt egy fődíjunk, és akkor ugye azt gondoltuk, hogy annyira szerették a hallgatóink, hogy hosszabbítsuk meg, úgyhogy ezen a héten is folytatódik, és Balajti Péter, a Herbiovid alapítója itt is van velünk ezúttal a stúdióban. Hello, szia! Jó reggelt kívánok, sziasztok! És akkor egy picit beszélgethetünk arról, hogy a véleményed szerint hol állnak jelen pillanatban a gyógynövények az életünkben? Milyen a viszonyunk a gyógynövényekkel, a körülöttünk lévő növényekkel? Szerintem nagyon jó a viszonyunk velük, mert sokan ismerik, tehát ezek közismert dolgok, pont ezért könnyen magunkévá tehető. Tehát a körömvirág, aki mindenki ismeri, tavaly az év gyógynövénye volt a vadgesztenye, mindenki ismeri, idén az év gyógynövénye a borsmenta, és ezek olyan növények, olyan gyógynövények, amik közel állnak az életünkhöz, szeretjük őket, és nem kell senkinek se bemutatni. Még a fiatalok, ami érdekes számomra esetleg, hogy ők hogyan viszonyulnak ehhez, még ott egyfajta edukáció szerintem még ráfér, mert most egy körömvirágkrém nem biztos, hogy annyira szexi, tehát mint azt mondani, hogy egy hiperérzékeny bőrre ajánlott valami szenzitív krém, és akkor azt ők jobban magukévá teszik, közben ugyanúgy a hatóanyaga valószínűleg körömvirág vagy kamilla, ami erre a bőrtípusra megfelelő. Én gyerekkoromban arra emlékszem, hogyha bármiféle olyan sérülésem volt, akkor a nagymamám rám nézett, és azt mondta, mindjárt jövök, és akkor eltűnt is ilyen fekete nadálytő, tudjátok, így bekelt valamikor már be voltam kékülve, vagy a bármi sérülésem volt, körömvirág, árnika, esténként a kamillás borogatás a fejemen, amikor megmart a darázs, meg ecetes, nem tudom mivel kevert, nem tudom én micsoda. Tehát, hogy ez annyira természetes volt. Én falusi lány vagyok, és hát nem voltak ilyen trendi cuccok, nem tudom, nem volt még akkor ilyen drogéria, hanem hát hajlott korú vagyok már én is, és a boomer vagyok, ugye, ahogy szoktuk itt mondani, de hogy tényleg ezek nagyon fontos, és neked miért alakult ki ez a gyógynövények szeretete, hogy te allergiás vagy valamire, valamilyen kozmetikumra, vagy csak úgy? Nem, nekem pont a fekete nadálytőt említve munkám során ugye inhüvelygyulladásom is volt. Tehát, hogy aki sokat számítógépezik, vagy egeret görget, és nem mozgatja esetleg kellően a kezét, vagy nem tartja be azt a szabályt, hogy 50 percenként álljon fel, járjon egyet, legalább a szobába, nagyon, nagyon durván be tudott gyulladni, és akkor már fájt a görgetés, vagy a kattingatás is, és masszázson voltam különböző szakembereknél, akik úgy hajlítgattak, csavartak mindenfelé. Végül egy barátom javasolta, hogy egy természetgyógyászt keressek fel, és akkor ő például egyből ezt mondta, tehát fekete nadálytő, inhüvelygyulladás csökkentő hatású, próbált ki, 1-2 hét alatt rendbe teszi, intenzíven használt kenegest, és valóban lehúzta, bevált, elmúlt. Tehát ez kifejezetten a fekete nadálytőnek van egy ilyen hatása, hogy inhüvelygyulladásra arra tökéletes. Nálunk a színházban van egy polc, azt szoktuk elsősegélypolcnak, ahol csak ilyenek vannak. Körömvirág, fekete nadálytő, borsmenta, olaj, mindenféle bekenés, felkenés, mert ugye hát nem vesz be gyorsan az ember gyógyszert, nem tudom én mire, de az nagyon fogy, tehát én most itt kaptam ajándékokat, nem biztos, hogy beviszem a színházba, mert igen, elég erősen hogy nem első vonalas termékek ezek, de viszont mindenkinek ott van a házi patikájában, a polcon, tehát a mamának, anyának, mindenkinek, a feleségemnek, mindenkinek van egy aloe vera krémje, egy körömvirág krémje otthon, és nem ez a nem tudom, ilyen kivonatos Q10, meg most nem ezekről van szó, hanem egy átlag háztartásban lévő kencékről, egy gyógynövényes kencékről, végülis ezek gyógyhatású kozmetikumok, és ez mindenkinél azért ott van valahol, csak keveset beszélünk róla. Rengeteget beszélünk viszont magáról a patikáról, hogyha gyógynövények kerülnek szóba, vagy akár az étkezésnél is a vegán ételekről, viszont kevesebbet beszélünk talán a kozmetikai, szépségipari termékekről. Miért pont ezt választottad?
Hát kezdhetem előről a történetet, vagy Nem. Tehát, hogy miért nem a gyógyászat felé mentél el? Miért pont a beauty szektor az, ami érdekelt? Azért, mert itt van óriási elmaradás. Tehát az a cél, az a misszió, hogy fel kell rázni ezt a szektort, ezt a gyógyhatási, gyógynövényes szektort. Képzeljétek el, hogy még mindig ilyen 30 éves receptúrákkal dolgoznak, úgy, ahogy valaki annó átvette a gyárat azokba az időszakokba, és 30 év alatt nulla fejlesztés, nulla innováció, nem nyúltak hozzá a receptúrához, nem követik a trendeket, lásd, hogy vegán kozmetikum legyen, vagy hogy parabénmentes kozmetikum legyen, és a miénk a Herbiovitnál pedig olyan, tehát ez az zászlóshajunk. Van egy nagyon érdekes komment az egyik piacvezető krém oldalán, hogy egy valós visszajelzés egy vásárlótól, hogy olyan ez a krémcsalád, mint aki a 30-as, 20-as években ragadt volna, és nem jött ki ebből. Pedig nagy potenciál van benne. De valószínűleg meg is van, mert a lehetőségük, anyagi fedezetük biztos minden megvan hozzá, csak ez a szektor olyan kis mostoha gyerek, olyan kis mély álomba fekszik, és én ezt szeretném felrázni. Tehát, hogy itt még nem ért el az innováció, az a kozmetikai újdonságok varázsa, az innovációk, az új termékek, az új összetevők, a piackutatás, egy-egy fórumról, szakmai fórumról megtalálható új hatóanyag behozatala. Itt minden ugyanaz, a régi, az a kicsit csehszlovák, kicsit olyan büdös, tehát úgy nagyon sok gond van velük, és én azt gondoltam, hogy mivel ide nem ért el ez az intenzív innováció, hogy ezt a szektort is meg kell újítani, és ne kenjünk olyat a bőrünkre, ami végül is bőrkárosító összetevőket tartalmaz. Miben másabb egyébként érzetben, hogyha egy vegán terméket kenek magamra, vagy mondjuk egyéb más termékeket? Hát egyáltalán tegyük tisztába, hogy mi az a vegán. Igen, mi az a vegán termék? Hát a vegán termék az azt jelenti, hogy nem tartalmaz állati eredeti összetevőket egy kozmetikum. Azt nevezzük vegán kozmetikumnak. Erre vannak egyébként különböző minősítések, kifejezett ilyen lébölök, plecsnik, tehát ilyen védjegyszerű dolgok, amiket fel lehet tenni egy-egy címkére, és ez ettől lehet fontos. Ugyanakkor vannak olyan összetevők, mint például a méhvihasz, ugye, hogy az már nem állati eredetű lehet, pedig egy jó hatóanyag, amit szeretnek kozmetikumba alkalmazni, vagy például egy trendi dolgot említsek, csiganyál. Ugye valamelyik arckrémbe pedig csiganyál van, és akkor már nem beszéltünk vegán krémről. Hát meg, ha ott tartunk, akkor az én anyukám annó a körömvirág kenőcsöt úgy készítette gyerekkoromban, hogy disznózsírba áztatta bele. Ugye a kréme, akkor az nem, tehát mi nem voltunk vegánok ezek szerint otthon annak idején, de működni tök jól működött. Működik, de ugyanakkor, ha az innovatív dolgot veszük előtérbe, illetve a trendeket, minden ez irányba megy, akár az étkezés, a tudatosság szempontjából is, a kozmetikai világban is, hogy ez a vegánság, veganizmus, mondjuk senkire nem akarom ráerőltetni, de ettől függetlenül ez egy olyan folyamat, ami be fog gyűrűződni az életünkbe, egyre kevesebb húst fogunk fogyasztani, egyre kevesebb lesz az ilyen nap az életünkben, és ezzel függ össze ez az egész. Tehát ezért is fontos, hogy valaki mondjuk már időben reagáljon, vagy időben haladjon alkorral. 10 évvel ezelőtt még úgy beszéltünk a vegánságról, meg a veganizmusról, mint egy ilyen nagyon trendi dolog, és azt mondták, hogy jaj, csak azért csinálod, és szerintem nagyon előre mutató az, amikor az ember ezekhez a termékekhez nyúl, és a mostani fiataloknak is nagyon jó, hogyha valaki kinyitja a szemét erre a világra, mert nagyon sok esetben annyira sok pénzt el lehet költeni egyébként olyan dolgokra, olyan szépészeti, vagy olyan segédkrémekre, vagy bármilyen ilyen dolog, kozmetikumokra, amit egyébként a mellettünk lévő kiskertben is meg lehet találni, csak és olyan jó, hogy valaki ezt összefogja nekünk, és a kezünkbe adja már készen, és nem nekem kell otthon körömvirágot disznózsírba bele, igen, mint régen, hanem hogy tényleg erre van, és valóban arra biztatom a fiatalokat, akik most hallgatnak minket, hogy ne féljetek ezektől a termékektől azért, mert nem csillámporos póni puki van rárajzolva, és akkor már csak azért vesszük meg, mert jaj, de rózsaszín.
de ugyanakkor nagyon hasznos, akár ha belerugunk a szekrény sarkába, tehát minden nap történik velünk olyan dolog, amikor a gyógynövények segítségünkre lehetnek. Azonnal lesz egy kék-zöld foltunk, bekenjük egy ilyen krémmel a kezünket, és lehúzza. Epilálás, borotválás, ami a fiatal lányoknál is biztos mindennapos dolog, utána egy bőrnyugtató jelleggel a körömvirágkrém nagyon hatásos. Nagyon sokan küzdenek már ekcémával, különböző bőr olyan problémákkal, ami nagyon kényes terület lehet. Erre lehet például jó a Herbiovitnek a körömvirág light kiszerelése, ami kifejezetten hipoallergén. Ez az első ilyen gyógynövényes krém, ez se jellemző ebbe a szektorba, mi megcsináltuk, utána mentünk, kikutattuk, minden létező allergént kizártunk belőle, tehát zéló allergén, és minősítve van. Tehát nem csak az van, hogy ugye én azt mondom, mert van valami, hanem minősített, tehát dokumentációnk van róla, független laboratórium, 50 fős különböző bőrgyógyászati teszteken ezt elvégzi, és akkor dokumentálják, megadják rá a hivatalos engedélyt. Tehát nem az van, hogy te kitaláltad, és azt mondod, de jó, nem, és nem, el. Nem. És itt szeretnék esetleg arra rácsatlakozni, amint mostanában foglalkoztat, és nagyon érzékeny az is. Moldován András, ugye sokan ismerik a cápák közöttből, ő is szót emelt ez ellen, akár a műsorba is, akár egy rádiós podcastba is, hogy manapság hogy lehet kapni engedélyt. Egy kozmetikai engedélyt semmiből nem tart szerezni. Tehát valaki otthon kutyul kever valamit, és meg lehet rá kapni az engedélyt mindenféle hatósági beavatkozás nélkül. Van egy úgynevezett Cosmetic Product Notification Portál, ez a CPNP rendszer, ez online működik, és az egész EU-ba ez adja az engedélyt, a notifikációt egy kozmetikumra. És ha valaki ide feltölt online egy dokumentumot, beregisztrál, akkor kész, onnantól úgymond hivatalosan ugyanez igaz az étrendkiegészítőkre is, hogy csak annyinak kell megfelelnie, amit a papír elbír. Tehát a hatóság, ha nincs kirívó probléma vele, tehát azt igazolja, azt mondja az említett úriember is, hogy arról adnak engedélyt, vagy arról, ami nem árt. És ez édeskevés. Tehát, hogy olyan kellene nekünk, olyan engedély, olyan termék, ami használ, és aki bebizonyítja, hogy az ő terméke már pedig használ, az övé jó. És egy-egy ilyen étrendkiegészítőnél is beadja az ember, bead egy címkét, egy leírás, de a hatóság, ha nincs szúrópróbaszerű vizsgálat, lehet, hogy 3-5 évig nem is találkozik vele, és közben az emberek meg tudják venni, elérhetővé tehető, úgymond teljesen legálisan. És ki tudja, hogy mit szed be az adott ember, jó egyáltalán, használ egyáltalán, ugyanez igaz a krémekre, hogy nem érte az ember, hogy miért tépi, miért vakarja, miért szedi le magáról a terméket, mert éget, viszket, csíp, és közben lehet, hogy olyan rossz összetevők vannak benne, mert ezt valaki úgy gondolta, hogy majd ő esetleg YouTube videóból összekeveri, igen, mert az is lehet, hogy ha már fiatalokat behoztuk, mert ők a YouTube-ról, a TikTokról tájékozódnak, a TikTokról, a YouTube-ról tanulnak főzni, valaki lehet a YouTube alapján kever ki valami krémet, engedélyezteti, és akkor bum, már ott van a piacon, és elvileg legálisan. És én azt tűztem ki zászlóshajónak, hogy ha hatóság, meg a jelenlegi rendszer nem is ilyen, attól függetlenül mi önként próbáljuk minősítetni mindenféle szervnél, laboratóriumban, teszteken is próbáljuk validálni azt a terméket, azt a minőséget, amit mi át akarunk adni a Herbiovitnál. Tehát nem otthon kotyvasztod a konyában. És és erre is van egy nagyon jó mondás, hogy otthon, ha valaki nekiáll, kutyul kotyvaszt egy körömvirágkrémet mondjuk, vagy bármilyen kozmetikumot, meg voltak erre is ilyen különböző tanfolyamok, az egy ideig, óráig jó, meg előszed egy csomó motyót, felforralja, kifőzi, áll az egész konyha, a ház mindenféle trutyiba, végül alkot magának valamit, vagy egy természetes dolgot, oké, na igen, de az hogy fog elállni, meddig tartható el, hogy fog polcra kerülni, és itt jönnek be azok az innovatív dolgok, hogy hogyan tartósítsunk természetesen, innovatívan, milyen új dolgok vannak, ehhez konferenciákra kell járni, ehhez körbe kell nézni a világba, el kell menni beszélgetésekre, szakkiállításokra, és csak onnan jön rá az ember, hogy ez nem is olyan egyszerű, hogy otthon kikutyulom, megfőzöm, tehát, és akkor erre van egy nagyon jó mondás, hogy szívvel, lélekkel nem lehet terméket csinálni. Tehát az nem fogja polcon tartani, hogy ne legyen semmi baja.
Ugye hosszú évek óta ismerjük egymást, és dolgoztunk is együtt ugyanezen a branden, és én pontosan tudom azt, hogy neked szíved, lelked az, hogy ez hiteles legyen, jó legyen, és folyamatosan azért innoválsz, hogy jobb legyen. És talán az egyik legfontosabb dolog az, hogy meg is kérdezed a fogyasztóidat, hogy hát hogyan használja, mit csinál vele, mire van még igénye. Szerintem valahol itt lehet a kulcs, nem? A te sikeredben, hogy tényleg nekik gyártasz terméket. Igen. Nagyon odafigyelünk a vásárlókra is. Ha jön egy kérdés, e-mail, akkor én ezt korábbi munkahelyemen megtanultam, hogy már akkor is egy valamivel el kell látni a fogyasztót, többletet adni neki, kedveskedni neki, ha csak egy egyszerű kérdést tett fel. De ez kölcsönös, tehát nagyon jót kérdeztél, Évi, hogy például visszajelzett egy fogyasztó, hogy amúgy tetszik neki a termék, még nagyon jó, de miért van benne BHT? És akkor én, mint ipari termék és formatervező mérnökként végzett ember, még én se tudtam, hogy BHT, hát belekerült, mert ugye egy erős antioxidáns, ugyanígy a tartósítóság valamiért felel. Kicsit utána kutatva, olvasva, már szintén van egy ilyen elindult trend, hogy potenciálisan rákkeltő, tehát hogy gond van lehet vele, potenciálisan allergén reakciókat válthat ki bőrrekenve, hogy egy ilyen terméket használunk. És akkor BHT, hát akkor szóltam a vegyészmérnök kollégának, hogy valamit csináljunk, mert itt jött egy olyan visszajelzés, hogy ne legyen benne BHT, és akkor ez a dolog, ez így közös a Herbiovitnél, a fogyasztók visszajelzései alapján megyünk, és csináljuk a receptúrákat, tehát reagálunk rá, és utána eltelik egy fél év fejlesztéssel, de végül akkor megjön az eredmény. Na hát, hogy hogyan kell elképzeljük Balajti Pétert, aki a Herbiovit alapítója, egy kis kosárkával a kezében járja az erdőt, és gyűjti bele a gyógynövényeket, vagy hogy egyáltalán ennek mi a módja, meg én arra is kíváncsi vagyok, hogy valóban valós féleleme az, hogy 2050-re eltűnnek ezek a gyógynövények a földszínéről, és nem lesz miből gyártani már ezeket, meg nem lesz mi, hogyha így megyünk tovább, mondjuk akár a klímaváltozás útján, hogy erre fel lehet-e készülni. Van még bennünk rengeteg kérdés, amit fel is fogunk tenni, úgyhogy érdemes velünk maradni itt a Manna FM-en, pláne mert jön Lara Fabian. Kellemes napot mindenkinek, 9 óra 39 és április 15-e hétfő, és itt a Valódi Nőkben arról beszélgetünk, ami minket nőket egyébként egyrészt nagyon is érint, mert mi vagyunk azok, akikhez szalad a férj, a gyerek, a szomszédnéni, bárki, ha valami történt, valami sérülés. Igen, ha bibisek vagyunk, akkor mi vagyunk azok, akik egyébként ilyenkor ugrunk és ellátjuk a sebet-sérülést. Igen. És tudjuk azt is, hogy mit mire lehet használni a házi patikánkban. Igen, első a gyógypuszi, és akkor utána jönnek ezek az ehető kaják. Hát nem kaják, nem kaják, hanem ugye mindenféle gyógynövények is, és a vendégünk a stúdióban Balajti Péter, a Herbiovit alapítója, akinek Olga üzent, hogyha valaki allergiás a kamillára, akkor azt mivel tudja például kiváltani, vagy helyettesíteni, ebben tudsz-e segíteni nekünk, vagy hát Olgának, hogy kamilla helyett valami gyógynövény, ami hasonlót tud például, mint a kamilla, gyulladáscsökkentés nyilván. A kamillának az ellentétje, vagy a párja, mi így is alkotjuk meg a receptúrákat, a körömvirág. Tehát nekünk a receptúrába úgy van összepárosítva, hogy természetgyógyász segítségével, bevonásával alkottuk meg a receptúrákat, és különböző hatású, vagy hasonló hatású, ahogy te is mondtad a műsor elején, hogy a fekete nadálytő az árnikával van párba, a körömvirág a kamillával van párba, tehát így minden olyan dolgot, a vadgesztenye a szőlőlevéllel, ami hasonló hatást fejt ki, és akkor így szinergens módon hatványozottan érvényesül egy-egy hatóanyagnak a ereje, vagy a hatása. Hát a kamillát én biztos a körömvirággal váltanám ki, nem tudom, hogy ez jó válasz-e a hallgatónak. Szerintem mindenképpen azt nem írta, hogy a körömvirágra allergiás-e. Ugye az előző blokkunk végén kicsit viccesen elmondtam, hogy képzeljünk el téged, hogy az erdőben jársz egy kis kosárkával a kezedben, és gyűjtöd össze a gyógynövényeket. Mennyire képezted ki magad te egyébként gyógynövényügyben, és honnét származnak azok a gyógynövények, amiket feldolgoztok? Hát én abszolút csak rajongói vagy lelkes szinten vagyok, tehát annyi mindennel kell foglalkoznom, hogy magát a krémet már nem én tudom összerakni, ehhez ugye hivatalos vegyészmérnökök dolgoznak ezen a dolgokon. Én az iránymutatást tudom megadni, hogy mit szeretnének az emberek, mit szeretnének a fogyasztók, a vásárlók, mire van visszajelzés, ahogy korábban is beszéltük, hogy ez ne legyen benne, ez legyen benne, ezt kifejezetten kérem, tehát én így egy
kicsit ilyen ernyő szervezetként működök, de mindemellett nem tudok ebbe túlságosan elmélyedni, rengeteg könyvem van a témában, de ugyanakkor én marketingelek, grafikázok, tárgyalásra járok, egybe tartom a csapatot, pénzügyeket intézek, tehát ennek külön szakértője is kell, hogy legyen, és ezt a szakértő foglalkozzon vele, de szeretek természetbe járni, de nem így gyűjtik be a gyógynövényeket, tehát ez ilyen házi kencének biztos jó lehet, hogy valaki kis kosárkával ugrál, mint piroska az erdőbe, de ez nem így működik a valóságban. Tehát amikor profin csinálja az ember, akkor itt olyan gyártóhelyen, különböző szabványok szerint gyártáshelyen, minőségbe dedikálva, különböző előírásoknak megfelelve, steril környezet, steril krém, tehát hogy ez így tud hazai működni. Egyébként? Igen. Erre voltam például kíváncsi, hogy mennyit utazik, mekkora igen, a lábnyoma. Abszolút. Egy ilyen... Hazai termékvédjeggyel is rendelkezünk, sőt a szakmai zsűri 5 termékünket kiváló termékvédjeggyel is díjazta, úgyhogy erre nagyon büszkék vagyunk. Tehát ez is egy olyan dolog volt nekem az életben, hogy van egy mentes M nevezetű FMCG, tehát a nagy láncok, a nagy népszerű márkáknak egy versenye, ahol 2 évvel ezelőtt elindultam én is a termékkel, mert meghirdették, hogy mentes kozmetikumokat várnak. Mondom, milyen jó, mi mindenben mentesek vagyunk. Parabénmentes, SLS-mentes, BHT-mentes, benzoelsav-mentes, én arra allergiás vagyok, ez az első kérdés. BHT-mentes, stb. Mondom, hát ezt nekünk találták ki, menni kell. És akkor beneveztem a termékünket, ilyen lelkesen, boldogan, és elmentem ugye az eredményhirdetésre, ott is egy szakmai zsűri, egy egész komoly szakmai zsűri választja ki a nyertest, és nem nyertünk. Úgyhogy ez nagyon lelombozott, de abban a pillanatban erőt vettem magamon, hogy nekem ezt meg kell ugrani, meg kell csinálni, én akarom ezt a díjat. És rá egy évre addig fejleszgettünk, csinosítottunk a grafikán, pontosan ezt a magyar termék védjegyet közben megszereztük, hogy a következő évre meg beadtuk a terméket, és ott tehát 2023. november végén, tehát most év végén meg viszont megkaptuk ezt a mentesem legjobb lábkrém díjat. Mentes bőr és hajából. Nem vagy ez a feladós típus akkor ezek szerint. Köszönjük. Nem, ez engem inspirál, igen. Tehát én mindig a probléma megoldását keresem, nem a kibúvót, vagy hogy akkor húzzunk elő valakit, húzzunk rá a vizes lepedőt, hanem valami történik, akkor azt oldjuk meg közösen, vagy találjuk meg a megoldást. Azért alapvetően ezeket a krémeket otthon szoktuk magunkra kenni, mert hogy büdösek. De a tiéd nem az, Andi most bekrente a kezét, és 1 méterre vagyunk egymástól, és ide érzem, hogy mennyire jó illata van. Nagyon jó illata van, és nagyon jó érzések. Ez hát mi? Ez hogy lehetséges? Ez a növényi csoda, hát ez is a természet csodája. Tehát az illóolajok, tehát ez így működik. Tehát ezt is ki kell tapasztalni, meg kellett találni, ugye, hogy valamelyik illat megfelelő legyen, vagy egy széles közönségnek legyen megfelelő, mert ha nagyon valaki elviszi csak levendulás illatba, csak rózsaillatba, az egy kifejezett rajongói rétege van, de a szélesebb körben viszont nem biztos, hogy mindenki kedveli. Sőt, különböző illata van ugye a tégelybe, és különböző illata van, amikor felkeni az ember, mert akkor a saját bőrünknek másként működnek, a flórájával igen. érintkezik, és teljesen más illatot eredményez. Úgyhogy ez is egy komoly szakma, hogy milyen egy krémnek az illata. Azzal kell foglalkoznotok, vagy szoktál arra gondolni, hogy mondjuk, ha így megy tovább a klímaváltozás, és ennyire pusztítjuk a környezetünket, hogy előfordulhat, hogy már nem lesznek alapanyagok mondjuk 2050-re, amiből ezeket a csodákat meg lehet alkotni? Én mindig itt is pozitívan tekintek a jövőben, nem gondolnám, hogy probléma lehetne, hiszen most is vannak olyan dolgok, nagyon szeretem, vertikális kertészet. Hogy egymásra építve, kis garázsokba, pincékbe. Háztetőkön. Igen, háztetőkben. Én jártam már ilyen helyen, egy együttműködést keresve. Itt Magyarországon is van egy cég, aki nagyon szépen ezt felépítette. Vertikális kertészet, nagyon sok videót is lehet találni Instagramon és YouTube-on a témában, egymásra építkezik, bele van egy kicsi vízpermet téve, olyan a hőmérséklet, úgy van beállítva minden, és ott elkezdenek életre kelni a dolgok, és teljesen
steril, jó környezetbe, akár nem tudom, UV-lámpával megvilágítva, hatóanyagra bemérve, hogy tényleg hozza azt a szintet, azt a dolgot. Tehát elő lehet ezt állítani. Na jó, de itt már benne van ebben az a tudatosság is, hogy te azt mondod, hogy vertikális kertészetben gondolkodsz, tehát hogy igenis gondolsz arra, hogy mi másként álljunk neki a fogyasztásunkhoz, meg a mezőgazdasághoz is úgy általában. Persze, mindig egy vagy két lépéssel előre kell járni szerintem, mint amit most csinálunk, vagy amiben vagyunk. Mindig nyitott füllel, nyitott szemmel járni a világba, mert egy-egy olyan innováció vagy újdonság inspirálhat, vagy hozhat olyan ötleteket, amit be lehet építeni a mi termékcsaládunkba is, tehát abszolút. Mi az, ami most a szemed előtt lebeg, hogy a következő megvalósítandó cél, nagy ugrás, amire mindenképpen vágysz és kihívásként ott van? Hát nekünk a nagy ugrás természetesen az lenne, hogy minél szélesebb körbe ismertebbek legyenek a Herbiovid termékek, hogy jelenleg bioboltokba és patikákba érhető el, de hogy szélesebb körbe, hálózatokba, láncokba elérjük. Ehhez piackutatásokat végeztünk, összeállítottunk egy szakértői csapatot, aki segít nekünk ebbe, hogy eljuttassuk ezt a terméket oda, ahova kell, és a nagy durranás az, hogy tubusos termékekbe is elérhetővé tesszük, tehát magával viheti az ember a táskájába, bedobhatja, és akkor nem csak otthon az esti krémezésnél, vagy reggeli rutinnál van nálunk ezek a krémek, hanem napközben is, akár egy kézkrém, akár egy körömvirágkrém segítségünkre lehet, hogyha netán egy kávéval, vagy valahol megforrázzuk a kezünket, vagy most jön a nyár, a napsütés, lehet rovarcsípés, bármi, ezekre például mindegyikre jó a körömvirág, ami bőrnyugtató, bőrirritáció, csillapító hatása van. Hát mi mindenképpen sokat tehetünk például azért, hogy meglegyenek ezek a gyógynövények, méghozzá ugye nemrég emlegettük azt a híres méhlegelő dolgot, hogy igenis tartsunk fenn a kertünkben, ha módunk van rá, fenntarthatunk igenis ilyen részeket, ahol ezek a méhecskék megfelelően tudják beporozni ezeket a virágokat, és én mindig ámulattal hallgatom, hogyha valakinek ez egy szívügye, mert szerintem nagyon-nagyon fontos, és amikor elmegyek a milyen gyógynövénykutató laboratórium mellett, akkor mindig eszembe jut az, hogy mennyire sok rétű tud még lenni ez a dolog, hogy igen, hogy vannak olyan növények, amihez rögtön hozzányúl az ember, tudjuk, hogy a kamillát, azt mire használjuk, a körömvirágot, hogy a fekete nadálytól, de még hogy mennyi minden van még, amire vigyázzunk kellene a környezetünkben, és ahogy halad előre a klímaváltozás és a földünknek a sorsa, igenis mindenkinek kötelessége szerintem odafigyelni jobban erre. És hát magunkra természetesen, olyan dolgokat kenjünk magunkra, vigyük be a szervezetünkbe, a bőrünkön keresztül, ami hatásos és nem károsító. Igen, és akkor itt jön a terméknek mondjuk az utóélete is, hogy ezt hogyan juttatjuk vissza a körforgásba, tehát a termékek utóéletével is foglalkozni kell. Hány nőnek van a polcán egyébként félkész, el nem használt kozmetikum? Azt se lehet egyébként csak úgy kidobni, vagy leönteni a WC-n, stb. Erre is van egy nagyon jó kis csapat, a Beautical csapata, nagyon szimpatikusak, amivel foglalkoznak, hogy ők a kozmetikai hulladékkal foglalkoznak, és ebbe próbálnak edukálni, hogy mit kezdjél vele. Ilyen gyűjtőpontokat hoztak létre, és akkor vissza lehet oda vinni a használt kozmetikumokat, mert ők akkor azt megfelelő módon tudják semlegesíteni, vagy úgy szétválogatni, ahova való. Mert ez is egy nagyon fontos téma, hogy ezt se szabad csak úgy kidobni a kukába, tehát ezzel is foglalkozni kell. Nálunk én bízom benne, hogy mindenki elhasználja a tégelyt, tehát hogy aki szereti, és akkor ha már üres a tégely, akkor direkt olyan műanyag típusban van téve a termékünk, műanyag címkével, hogy ne is kelljen róla leszedni, és a szelektív hulladékgyűjtőbe ugye betenni, és ez ilyen darálékként mindenképp újra hasznosítható, tehát újra fog kerülni. Az új termékeink, a tubusos termékeink pedig cukornát tubusból fognak készülni. Itt is ezt tartottuk szem előtt, hogy a lehető, elérhető olyan megoldást találjuk meg, amivel fenntarthatóvá tudjuk tenni ezt az egész körforgást.
Hát nagyon szépen köszönjük. Az biztos, szépen, hogy megtanultuk, hogy éljünk azzal, amink van, azzal a tudással és azzal a tárházzal, amit az idősek tapasztalati úton is ránk hagyományoztak, akár a gyógynövényekkel kapcsolatosan is, és mindenképpen legyünk tudatosak a felhasználást, illetően a szépségünkről van szó, a saját bőrünkről, egészségünkről van szó, a gyerekeinknek a bőréről van szó. Balajti Péter, a Herbiovit alapítója volt itt velünk. Köszönjük szépen. Köszönöm. Vidám napot mindenkinek. És a Kamrad felvétele után megnézzük azt, hogy ki az, aki a mai napon megérdemli a komment hozzászólás miatt azt, hogy ajándékcsomagot kapjon. Igen, amikor minden héten, olyan jó érzés, minden héten legyen ilyen, ezt kívánom. Jó, rendben, 20 000 forint értékű csomagot kap valaki, nem sokára eláruljuk, hogy kicsoda, meg mondjuk azt is, hogy holnap mire számíthatnak tőlünk a valódi nőkben a hallgatók. Április 15-e van, és 6 percünk van még hátra a mai műsorból itt a Valódi Nőkben, megint gyorsan eltelt. Ez a 3 óra, elindítottuk a hétfőt már egy jó kis kertészkedéssel, buxus zsonglőrködtünk itt. Mint kiderült, hogy nálatok nem is az van. Kiderült, hogy nálam legénypálma van, és szobafutókkal. Rákerestem arra, hogy igénytelen szobanövény, és kidobta azonnal. Az összeset megtalálta Évi, ami neki otthon van egyébként. Ez egy fokkal jobb, mint a miénk, mert nálunk meg nincsen egyáltalán, mert nem élik túl, úgyhogy minden esetre Megyeri Szabolcs egy csomó hasznos dolgot mondott nekünk arra, hogy mire figyeljünk, és hogy ne a magunk igényeit nézzük, és hanem a növények vásároljunk növényeket. Igen. Aztán utána mentünk étterembe, tanultunk egy kis étterem etikettet, hogy hogyan kell viselkedni gyerkőcként, felnőttként, példamutatásképpen, és hogy hogyan lehet kütyümentessé tenni az éttermezést legalább egy héten keresztül. A Vakvarjú étterem vezetője, tulajdonosa volt a beszélgető partnerünk. Igen, április 22-28-ig van az étteremben. Ez a tök jó kis kezdeményezés, aminek mindjárt megtalálom a pontos nevét is, Mobil Off Élmény On. Ez volt a program neve, amihez csatlakozhattunk mi Nagyon is. jó, beletehetjük a dobozba szépen a telefonunkat, és hogyha ügyesen nem nyúlunk hozzá étkezés végéig, akkor kaphatunk egy desszertet. Szóval azért ebben van gyerekmenő. És végre a nagyik és a gyerkőcök unokák beszélgetnek egymással. Igen. Egy süti miatt ezért is érdemes, aztán megnéztük, hogy mi van a természetgyógyszertárában, és hogy ezt hogyan tudjuk mi saját magunk illatosan, kényelmesen és biztonságosan használni. Beszélgető partnerünk volt a Herbiovit alapítója, Balajti Péter is, és hát most jön az a rész, a kedvencem, amikor kisorsoljuk, mindig ezt mondom, mert ez jön a számra. Kiválasztjuk a legcukibb hozzászólást. Kiválasztottuk a zene alatt. Igen, Olga volt az, aki azt mondta, hogy szép napot, ha valaki allergiás a kamillára, tudtok helyette ajánlani valamit. Tudunk, persze elmondtuk, hogy a körömvirág egyébként így a kamilla társa, úgyhogy a körömvirágot nyugodtan be lehet vetni, és 20 000 forint értékű ezért fogsz nagyon örülni, kedves Olga, ennek az ajándéknak. És nektek nem volt olyan érzésetek egy pillanatra, mintha egy filmbe csöppentünk volna? Az Outlander-t ti néztétek, ahol a Jamie és a Claire-nek volt ez a szerelme, és Claire volt az, aki 200 évvel visszautazott az időben, és csak gyógynövényekkel gyógyított. Nincs meg? Nincs. Kötelező. Jó, Netflix. Jó van, akkor pótoljuk a hiányosságokat, és akkor mondjuk azt, hogy holnap mi lesz itt a műsorban. Hát először is képzeljétek el, hogy 9 óra után a Szurikáta Alapítvány a diabéteses gyermekekért átadja varázspálca díjat, és azokat a pedagógusokat, gyermekintézményben dolgozókat, valamint szakmai közösségeket díjazzák, ahol példamutatóan fogadták be, és látják el folyamatosan a rájuk bízott diabéteses gyerekeket, úgyhogy 9 óra után Kocsisné Gál Csilla, a Szurikáta Alapítvány a diabéteses gyermekekért elnöke lesz a vendégünk. Holnap lesz egy nagyon színes témánk is, április utolsó hétvégén 3 napon át a Zenevarázslat nemzetközi 4-kezes zongoraverseny résztvevői mutatják majd be tudásukat a zsűrinek és a közönségnek. Várnagy Andrea, Liszt Ferenc díjas zongoraművész, érdemes művész lesz a vendégünk az esemény kapcsán. Ez nekem azért tetszik nagyon, mert hogy pont azokat a gyerekek szólítják meg, akik nem akarják fölrakni az egész életüket arra, hogy zongoraművészek legyenek, de egyébként tök tehetségesek, nagyon ügyesek, és a többiek örömére tudnak zenélni. Úgyhogy nagyon jó kis holnapunk lesz. Holnap április 16-án kedden is Valódi Nők, 7 és 10 óra között itt a Manna FM-en. Most pedig hallgassátok István Danit, mert a következők lesznek kanadai sztárok, a téma. Zenei utazás akkor és most, illetve James Blunt és John Bon Jovi lesz az óra sztárja, úgyhogy minőségi remek zenék és jó témák és infók mellé Danitól a folytatásban is itt a Manna FM-en. Szép napot nektek, sziasztok! Valódi Nők. Minden hétköznap reggel 7-től 10-ig a 98.6 Manna FM-en és online.